házasságkötések érvényességéhez most már csak az szükséges, hogy előttem és a jelenlévő két tanú előtt a következő kérdéseimre egybehangzó igennel válaszoljatok. Kérlek benneteket, hogy jól érthető válaszokat adjatok. A kérdést először a mennyasszonyhoz, majd a vőlegényhez fogom intézni. Kijelented-e, Kis Vivien, hogy az itt jelenlévő Válóci Mártonnal házasságot köt? Kijelented-e, Válóci Márton, hogy az itt jelenlévő Kis Viviennel házasságot köt? Egybehangzó kijelentésetek alapján perctől Kis Vivien és Válóci Márton a Magyar Köztársaság családjogi törvénye értelmében házastársak. Az ifjú feleség házasságkötés utáni neve Válóciné Kis Vivien. Kérem a kedves vendégeket és a tanúkat foglaljanak fel.